Biciklizni fogunk. De hol? A Bleditó környékén a Júli alapokban fogunk bringázni. Szállodától legurultunk a patak partjára. Patakparti bicikliúton közelítjük meg az Arany-Bled kört, tehát nem közvetlenül a szállodától indul a legtöbb útvonal, de nagyon rövid úton és mindenhova kerékpárúton el lehet jutni, amennyire néztük. Lassan meg is kezdjük a körünket. Rátaláltunk, sőt nem volt nehéz megtalálni, rátértünk az Arany-Bled körre, ami most kezdjük meg a 3-ból az első nagyobb mászásunkat. 10 kilométeren keresztül 560 métert fogunk emelkedni, ha minden igaz. Tehát azért ez nem lesz túl meredek, vagy túl megterhelő a várakozások szerint. Tettünk egy pici kitérőt ehhez a hegyi házhoz, ami sajnos most nincs nyitva. Ez a Goszka Ravan, ha jól ejtem, remélem, hogy jól. Nagyon szép kilátás van, innen lelátunk a lenti településekre, illetve itt van egy nagy töbör, ha úgy jobban tetszik esetleg. Gyönyörű a hely. Milyen magasan vagyunk? Milyen magasan vagyunk? Nagyon jó kérdés, de mindjárt megmondom. Szerintem ilyen 800 körül, nem? 952. Tehát 952 méter. Lejtőzés közben pedig jöhet egy rövid szponziblokk. A szobáink a Rybno Alpine Resort főépületében voltak. A hotel mellett található egy-egy glamping terület. A glamping laza és szabad fordításban luxi kempinget jelent, tehát ezekben a kis faházakban a kényelmes ágytól kezdve a széles vásznú tévén keresztül a szaunáig minden kényelmi dolgot, minden luxust megkapunk, amit a hotelépületben is megkaptánk, vagy még többet is. De ami talán még ennél is fontosabb, hogy a szállás egy út végén található, ahová amúgy vezet kerékpársáv, tehát forgalom gyakorlatilag nulla, túloldalon pedig az erdő csendje őrzi az álmunkat, tehát minden adott egy tökéletes pihenéshez, ha a szobatársunk nem horkol, és hogy mitől igazán kerékpáros barát ez a szállás, azt majd később mondom el, most haladjunk. Szerintem ez az a panoráma, ami meggyőz mindenkit, hogy érdemes ide feltekerni és beiktatni egy pár perces pihenőt. Alapvetően Dózer utakon megyünk, és az ember azt gondolná, hogy könnyen lehet Dózer úton menni, nem lehet elhibázni. Viszont van egy-két elágazás, ahol ugyanolyan szélességű úton lehet tovább menni másik irányba is. Magyarán kell tájékozódni, vagy keresni egy túravezetőt, aki már járt erre. Túl vagyunk az első mászáson, meg vagyunk ezen a 10 kilométeren, és eljön az a pont, amikor lehet, hogy a telókat is ki fogjuk lokkolni. Eddig nem volt rá szükség. Igazából eddig gravel-el is teljesíthető lett volna teljes mértékben szerintem, de azért kényelmesebb volt Montival jönni. Ja, és meg ha már itt vagyunk, akkor elmondom, hogy választhatunk volna e-bike-ot is, mert mindenre felkészültünk, de mivel tegnapi a 0. napon a bringázást kihagytuk, ezért úgy gondoltuk, hogy nagyon frissek vagyunk és fiatalok, és így bevállaljuk most normális Montival ezt a napot. Ezt a szerény 63 kilométert a
1700 méterével. Itt viszonylag szerintem frissen és mindenféle éhezés nélkül értünk fel az első csúcsra. Mesés reggelit kaptunk a szállodában, nem is tudom, szinte felsorolni se lehet. Bacon, virsli, tojások különbözőképpen elkészítve, meleg kenyér, helyi sajtok, legalább 3-4 féle különböző ízesítésben, gyümölcsaláta, cornflakes, kávé, gyümölcslevek, lekvár, mogyorókrém, gyümölcspüré, kispéksütemények, felvágottak. Mit hagytam ki? Amit kihagytunk, azt holnap bepótoljuk. Jó, legyen így. Gyakorlatilag ahogy leértünk, már azonnal el is kezdtük a következő mászásunkat, ami szintén egy több kilométeres folyamatos emelkedő lesz. Tettünk egy kis kitérőt, nincs rajta az útvonalunkon az Iglica vízesés, szerintem mindenképpen megérte, itt velem szembe csörgedezik, és a fönti sziklákra föl lehet mászni, gyönyörű panoráma van. Ezzel a kis pihenővel készítettük föl magunkat a mai túra leghosszabb emelkedőjére. 12 kilométeren keresztül 800 valahány méter szintemelkedést fogunk megtenni. Ismét csak egy átlag 6% jön ki, de azért biztos lesznek meredekebb részei is. Kíváncsian várjuk. A matek azt adja ki, hogy ez meredekebb, mint pomázdobogókő. Igen? Amúgy itt valami lőtér lehet, mert szerintem ez gépfegyver ropogás, amit itt hallunk. Igen, utunkat pedig lövések ropogása szegélyezi, de nem szállt inunkba a bátorságunk. Bízunk benne, hogy ez egy lőtér, és direkt csinálják. Azért azt meg kell jegyezni, hogy ez átlagban 6%-os emelkedő imádkozott rólunk minden ruhát. Ez a szakasz biztos, hogy nem 6%, inkább legalább a duplája, és egész régóta tart. De egyre jobb a kilátás. Elmondhatjuk, ezt az útvonalat nem 1-2 éve jelölték ki, gyakorlatilag mindegyik jelzésnél be van nőve a fába, lehet, hogy ez koncepció. Hó vagyunk. Úgy látom, itt az aszfaltot hóval bérelik alá. 1000 pár száz méteren lehetünk. Nem gondoltam volna, hogy látunk még havat, ha már csak ilyen apró foltokat is. Az egészséges hiúság, felértünk a második mászásunk tetejére, gyakorlatilag 35 km alatt másztunk 1500 métert, ami távban a Budapest dobogókőnek felel meg, szintben pedig a kétszerese. Most jön a jól megérdemelt lejtőzés és a hozzátartozó megfagyás valószínűleg. Beöltöztünk a 7 fokban, és úgy éreztük, hogy már egy csomót jöttünk lefelé, szinte csak gurultunk, és most látjuk, hogy még 1120 méter felett vagyunk. Hát a második, de látszólag mindegy, mert összeérnek. Ott van 2 piros vonal, jó, és akkor most megy. A pirosabb.
Visszatértünk a Bledi arany körünkről, megosztanak a mérések, valahol 65 és 70 km között jöttünk, a szint is ilyen 1006 és 1009 között szór. Szerintem egy nagyon szép útvonalon jártunk, azt gondolom, hogy talán voltak kicsit fölösleges részei, amelyet én kihagynék egy túrából. Nagyon jól éreztem magam, tényleg olyan tájakon jártunk, ami otthon nincs. Mindenképpen érdemes ellátogatni ide. Talán érdemes megemlíteni, hogy ajánlott vinni egy táskát, mert 6 és 15 fok közötti klímát éltünk meg. Igen, bár hogyha ezt ugye nem feltétlen április közepén teszed, akkor valószínűleg jobbak a lehetőségeid. Igen, és ugye a plusz-minusz egy hetes intervallumban, erre a 3 nap, míg itt vagyunk, erre mondták a legrosszabb időt. Igen, ehhez képest alig áztunk meg, azért ez fontos szerintem. Óriási szerencsénk volt, és a kerekem is csak 20 méterrel a cél előtt adta meg magát, úgyhogy tökéletes. Igen.